Tökéletes hétvégét zártak a Szabolcs-Szatmár Beregmegyei csapatok a női NB2 északkeleti csoportjának 6. fordulójában. A Mátészalkai MTK zsinórban 4. sikerét aratta, a Vitka Ese megszerezte 2. győzelmét, a Külcsédi Ese pedig 12 góllal múlta felül a Heves csapatát. Hadobás István együttese győzelmével 50%-osra javította bajnoki mérlegét. Én azt hiszem, hogy az eredményjelző soha nem hazudik, tehát ha egyszer kikaptunk, akkor annak oka van. Néha rajtunk kívülálló is, de az is hozzátartozik a sporthoz. Volt már olyan, amikor kicsit minket segítettek a játékvezetők, tehát hosszú távon én azt gondolom, ez kiegyenlítődik. Azon vagyunk, hogy ezt a helyezést minél feljebb strófoljuk, úgyhogy én úgy gondolom, hogy mindenképpen a mezőny első harmadába szeretnék majd végezni a bajnokság végén, és én erre képesnek tartom a csapatomat minden tekintetben. Ami nagy öröm, hogy taktikailag óriásit fejlődtünk. A csapat egyik legrutinosabb játékosa a junior együttesnél edzőként is tevékenykedő Márkus Gizella, aki a felnőtt meccseken a pályán is igyekszik segíteni a fiatalokat. Motivál az, hogy ők is egymást segítve napról napra többet fejlődnek, segítik egymást, és ráadásul tanulás mellett mindezt, hiszen tudjuk, ez gimnazisták életében ez nem olyan könnyű feladat, hogy a pályán is és az iskolában is helytálljanak, és nagyon jó tanulóink és sportolóink vannak a csapatban. Az NB2 északkeleti csoportját a Füzesabony vezeti 12 ponttal, megelőzve a 10 pontos Mátészalkát. A Külcsédi Ese 6 ponttal a 6., a Vitka Ese pedig 4 ponttal a 8. helyen várja a folytatást. Vasárnap a Külcsi Ózdon, a Vitka Ese Hevesen, a Mátészalka pedig Füzesabonyban lép pályára.